első része a koncertnek dél-udmurtiai folklór. És a következő tánc Kuzebaj 4-es. Tatarsztán köztársaságon is laknak udmurtok, és nagyon ősi, rétegű táncstílust megőriztek. Jól mondtam? Hát ez a lány rituális tánca a Kusked faluból. Miklós, itt vagy?
a Baszkortosztán köztársaságra, ott is van úgymond kisebbség, és a következő tánc, a lányok a 4-es, a Kacsák és Vegemely faluból. És a következő szám a Kubész dallamok. Tehát Miklós és Anasztázia játszanak és énekelnek nektek. Miklós, Nastya! Kicsit furcsán néz ki ez a hegedű, pár szót szólok, hogy tudjanak átültetni a táncosok is. Ez a hegedű tartás, amit az előbb is láttak, ez hagyományos udmurt hegedülés. Tatársztánba, Baskíriába maradtak meg a nyomai. Násztyával egy pár évig jártuk a falvakat, gyűjtögettük ezt a muzsikát. Most, amit hallani fognak, két tatársztáni udmurdallam, nagyon erősen tatár hangulatú. Az ének az egy baskíriai udmurt ének lesz, az meg szintén ugyanez a hangulat.
fellépésünk ez a része közép-udmurtiai táncok, középső udmurtiai táncok. A következő tánc Mozga járásban járt. Thank you.
de burbalki, tani tene de pallanki, tani tene de burbalki, tani tene de pallanki, tani tene de burbalki, pallan, tani tene de burbalki, tani tene de burbalki, pallan, tani tene de burbalki. Északi udmurtok táncai, és ott nagyon erős az orosz hatása. Irkutni jelektan! Pomiskán! Bubiașcăn!
Quadrille, tehát társadalmi tánc. 90, hogy mondjam? Én kell most ennek. 8-as tánc. 8-as tánc, köszönjük szépen. Pervoise! Hallide Manoma, Hallide Rifoma, Hallide Ratoma, Hallide Ratoma. Nagyon jó közönség. Nagyon nagy örömmel most hazamegyünk ilyen jó a közönség után. De a következő szám Miklós meg Nastya. Kubisz meg Udmurt hagyományos ének. Hallottuk a közönség soraiból, hogy az udmurtok lassan nem táncolnak? Idáig nem, most megint egy gyorsabb nóta következik.
aztán megígérjük, hogy lesz 2 lassú, igaz, hogy nem táncol, hanem ének. Az a dallam, ami most megszólal, ez egy tatársztáni legényes, hogyha lefordítjuk. Egyik nagyon-nagyon régi rétege a népzenének, amit megőrzött a hegedűs hagyomány. 3 hangon mozog az egész dallam, vannak esküvői nóták, vannak vendégköszöntő nóták ezen a 3 hangon. Azt mondta Vikár László 10 év gyűjtés után, hogy ezek a dallamok zenei őskövületek. Most következik akkor a legényes. Igaz, hogy nem 3 hang, de 4 hang, úgyhogy nem sokkal több. Utána következik egy baskíriai ének, ez egy vendégköszöntő lesz, majd utána Ondi fog énekelni egy szép, nagyon lassú éneket, ez egy katonakísérő dallam lesz.
nem lett igazon, megint gyors lesz. Nem annyira. Könyörgyále,
Nagyon-nagyon köszönjük! És a következő, az utolsó szám, a Tatársztán földi udmurtok táncai.